törvények nélkül jöttél. Hát másokét magadhoz vetted, most bármilyen kesztyűt húztál, a fejed fölé kell tenned, mert egyedül maradtál. Igen, ezt végig kell szenved, hogy minden törvényed csak jól hangzó szlogen, és minden vádat csupán koholt. Hát miért mondod, hogy újra béke lesz? Eddig még sose volt. Minden bűnödre azt mondtad, hogy az idő majd igazol. Csak egy kérdést tettél fel, és ő volt, aki ugyanúgy válaszolt. És a kérdései lassan a tieid lettek, és elhitted a válaszokat is. És most század magaddal masírozol egy körúton. Hát meddig érlelnéd még magadban valaminek a gyümölcsét, még végül poshat életigenlésként tőle részegülsz. Ha leülsz, most még láthatod, hogyan nyikorognak a fogaskerekek. Hogy itt régen kutyák voltak, meg gyerekek, de most már csak egy tábla jelzi, hogy behozni tilos. Hát szólj rám nyugodtan, hogyha zavarok. Én majd elnyerek minden jókedvet és haragot, és vádolj meg, hogy mindig a bukásodra vártam. Nincs mit félned tőlem? Hát jöjj ide bátran. De legyél bátor akkor is, mikor kivégeznek, mert ide bár szép szó, épp kevés. Mert én nem olyan versenyt akarok, hogy ki mögött hangosabb a bégetés. Minden rosszban lásd meg a jót, ezt mondtad. Csak te ebben a nagy jóban felejtetted el észrevenni a rosszat, igen, ez egy erdő. Így csiribálnak a madarak és zöldek a fák, milyen szép ez a táj, csak a közepén egy felirat, hogy Arbeit macht frei. Ennyi a történeted. A hősöd elbukott, és te így maradtál egyedül. Hát gyújtsd föl magad, és majd hozzá Róma hegedül. Köszönöm.